Jó, hogy a nappal szemben. Hát az a 8. Meg is megint neki egyébként, Mariáron kívül. Orosz szín nem kell szerintem orosz szín. Lehet, Smena 8. Nem mondják, nem hideg. Hát egy kis Dolga Pisti, jó, ott van, odaadta, jó. Ez a Linux nem fontos. A képhez az már nem jó, tehát neki milyen... Pistám, egy sört még vigyek? Még most optikai csinál egyébként? Nem tudtam. Azt mondja, ismerünk egy. Kettőt kérdez az iskolából. Kicsodát. Mariannak kicsoda kerül. És hát mondjuk te nyomod közelebb a kamerát, az van jó? Nem ismerem. De honnan? Vagy van egy távolság, ami... Meg nem azzal az átűnéssel csinál. Így élőbe kell áttűnni? Nem tudod utána esetleg rátűnni? Na most tökéletesen ide. Hát az jó van, de az már annak is vége. Ennek az időnek is megvan a szépsége. Biztos. Volt ott más is annak idején, a 804 millió forintos Mártika ügy. De ide, hogyha kijön, nem az utcára fog elérni. Nem, meg nem is fog ők 2 évnél. Most engem elítéltek volna 4 évben, csak annyit mondtam volna, hogy most akkor itt fel az igazság, mert Kemecsitból megölt helyenek, meg először voltak kapott. Azért nem kapott 4 évet. Hát pedig annyit kapott. Mert én nem a videót. Költ abból a követőből, de tényleg csak egy kicsit tudom. Egy kis ügyes. Köszönöm előtt. Előtte egy kicsit. Mit szervezzel? Én Laci bátyának is öncsinállat vagyok. Ja, mert itt is lesz ünnepel? De miért nem lehet oda lejutni? Hova? Ja, hát a csúcsot halljam. Mit szóltak az Hát Európa ti hasonlítotok nem a focinál, de legalább. önmagatokra. És az angolok, Én kapcsolom át őket más programra, bármire. Na látod, nálam meg az a program, amikor elhelyezem. Azt mindig megnézem. Ez a Hó plusz a barátok, plusz az nálam így kies. Rohanok haza. Hogy nem már. Mint a színészek, tudod. Action és akkor... Mint Hollywoodban. Láttam már ilyen filmet, forgatnak az emberről. Ja. A hőrből állított. Jaj, nekünk is. Jó. De már annyira szóval úgy rábeszéltek. Akármilyen világban. Nincs mobil nélkül. Az egy konyvallam volt, csak az kívülről volt. Átszázva volt. Most nem lesz hozzá. Én nem jártam. Nem Elvitt a jártam. képet. Ott van a végén. Magában van annyi profi játékos, hogy két értem, csak más elkapom őt, hogy ő. Ott van az a és ott mindenki olyan, hogy eltőlem a labdát, ne én legyek a bűnban. Még kisebbek van, hogy az a baj, hogy a kicsiről már csak ilyen... Csak kellett volna alá mondani, hogy kicsoda. Addig még ilyen nem lesz, addig nem is lesz magyar fotball, de nem az ember fotballozik. Mik a színészek, és a feleséged is erősen nézett. Hát az úgy mert Détali meg nyilván egy kalapon. Akkor Ausztriában nem mentek? Akkor megjönnek izék, kültérzsék, meg odáig visszajönnek. Ugyanezért már a világban mindenki elmondja magáról, mi történt, hogy történt, megkezdjük valami szöveggel, nem beszélsz. itt lesz a napló.
Hát ezt el lehet kapni, de van hidegedesség. Végének volt 5 próbálkozása. Ez nem az ered, nem az ered. Mikor utána ötször közelje. 100-szor lentek, mint egyszer egy cseh vagy egy olasz, mert ahol egy Lettországban kell játszani, az olasznak ott már elkezdett. Onnan ment az a Lettország tovább. Minden, kimentem, elbújtam a raklapot. Hát ilyen bulvár. Igen, Hol volt a repek? nem olyan hosszú, unalmas cikkek. Belekap, ide kap, oda kap, A Manchester így vertem a Bayern. Nem érdemel. Attila! Szereti a régieket, a mostani. Igen, igen, igen. Kapott benne ez a tévében. Igen? Én is benne leszek. Ez így van. Az készül, az készül. Persze. Ott volt a pénzmás, hogy szerint, hogy megérdes. Egyébként azért a társadalmat. Befulladt az. Ich bin Jugendpolizei. És kit érdekel? Te vagy az egyetlen szemüveges. Ide rájött. Jaj, nem még összetudod a csaj. Tehát ennyit a franciákról, hogy egyáltalán mit jelent az, hogy amit odaadni. Számomra az a lényeg, és nem tudom, hogy én nem szeretem azt, hogy azt mondják, hogy a palesztinok tőből. A palesztinoknak teljesen igazuk van. Én elveszem Zsolca nének a kört. Hozok, jó van. Van, jó van, megvan. De nem akarják, ők csak a 67-es megszállítani akarják. Tudom, hogy hülyeség, amit mondok, de nem. Csak én, hogy mondjam, én sajnálom ezeket az országokat, így leigáltak ilyen felszól. Mi nem megyünk be a NATO-ba, hozzánk bármit bejöttni a román, hogy... Érdekes a nőrám. Tehát mindenki azt látja, hogy ehhez joga van, mindig joga van, meg hogy már nincs kisebbségnek, hogy már nem cigány csak etnikum, attól nincs cigány, ez egy dolog. De, és lassan már az mondja, neki a börtönben több joga van, így nekem szükaszabad. És ez kurva. Engem előállítottak egyszer egy meccsen, az egy olyan kis rendőr, hogy én nézem cigány. Akkor családlátogatásra mennék. Nem volt. Hát igen. Cigarettára való. A kamera pusztál. Jutka, UTS-ék 6-ra jönnek, mert negyed hét, nem érdekes, csak... Az a baj, hogy ilyenkor lehet, hogy el fogjuk mozdítani, hogyha ezért kamerázni. Igen? A feszültség, izgalmi állapot. Azt mondod, lehaladja a vapaidokat. Kurva, kavarja, varázsolja, kedves hölgyem. Tévétől tetszett jönni? Igen. Tévétől? Melyik tévétől? Mert nem vagyok mindegyikkel jóban. Jupiszi nálunk nem tudja, hogy... CNN. Az a madzag az jó, ezt majd a madzag adja meg az ízét. De a magyarokról csak jót vagy semmit? Így van. Jutka, kóstolj. Jó, amikor eltegyük, mert akkor meg már igen, Paparazzi, tudod? Miért nem jössz el már fenekesszel? Hallod? Hát eljutom ezt. igen.
Tavaly novemberben Attilával találkoztunk a körúton, és akkor mondtuk, hogy hát lassan már kéne egy osztálytalálkozót szerveznünk, aztán kéne. Szabban maradtunk ott, hogy december 6-án találkozunk a Eperjes ételbárba. Jó hely. Úgy 5-6-an. Nem igaz, bárkompresszó. Az, te akkor még sehol nem voltál, ezt elvesztük. Na most én ott is voltam időben, már rendesen átfagytam, amire jött a Tóth Zsolti, ugye? Illetve még 2-3 ember, mellékelékről, és utána Attilát felírtam, Attila nem kéne már elindulni, hova? Ma beszéljük meg a Mondja a főszervező, igen. megbeszélését. Aztán még úgy 4-5 össze kell gyűlnünk, mert nem igazából volt minden rendben, címek, tehát nagyon sok mindenkit nehéz volt előkeresni, mert valahogy Kecskeméten, Budapesten, Nyíregyháza különböző részein laknak, de végül is mindenkinek majdnem el tudtuk küldeni a meghívót. Aki visszajelzett, az el is jött végül is. Még volt egy-két ember, aki jelzett, de végül is ő nem jött el, valami oknál fogva. Van, akit még egyáltalán nem tudtunk elérni. A Mahás Mólit nem tudtuk elérni egyáltalán. A Mező Zsoltit. A többieket úgy tudom, igaz, hogy többieket... Beli Zoli. Beli Zolit, Takács Gabi. Takács Gabit. A többieket szerintem... Hát Matejékónak a háza már megvolt, csak végül nincs benne senki. Házát már legalább megmutatták. Csak ürösen. Most lenne egy ilyen kis kötetlen beszélgetés, hát mindenki elmondaná végül is magáról, hogy mi is történt, hogy is történt. Utána lesz egy kis vacsora, illetve lesz majd szaunasütés, annak megvannak az eszköz, illetve a szauna, a hagyma, a paprika, minden. Ital van még valamennyi, illetve majd egy kis táncos rendezvényt. Nosztalgia diszkó. 2-ig van kibérelve az idő, tehát a hajnal 2-ig. $10 mondtam az asszonynak. Laci, utána jönnek bezárni? Nem mondanám, akarják, és lesz egy másik rendezvény holnap, és arra készülnek. Hát így mondták, hogy így lehet végül is hajnal 2-ig. Vettünk egy apró kis ajándékot a volt osztályfőnöknek, amit szeretnék így gyorsan átadni, még össze nem törik. Ahol, ja? Majdnem Szendály Marinak adtam át. Hát, szeretettel fogadni ezt a kis ajándékot. Ez a kis táska miért van ennek a Laci rajta? Nagyon szépen. Meghatódva. Igazán. Akkor jó lenne, hogyha itt van az osztálynak, ha mindenki megnézheti majd, hogyha megpróbál neki névsor szerint. Ezt a kis beszélgetést. Egyeket nem olvasok fel. Most tudom az enyémet mindjárt. Szeretném megköszönni, és szeretnék gratulálni a szervezőknek, hogy igazán még gimnáziumban is igazán nagyon ritkaság, hogy így megtartani egy 22 éves találkozót, és nem általános iskolába, és annyira nagy örömöt okoztatok, hogy ennyire szereti egymást az osztály, vagyis a társak ennyire szerették egymást, és hogy én is láthatom, hogy mivé lettetek, és tegnap Jósti bácsival éppen beszélgettünk, hogy igazság szerint nem kellene elárulni a kort ilyenkor már, de éppen fordítva van. Nektek ami elől van, nekem az van hátul, és ami nektek hátul van, az van nekem elől, és hogy ennyi, tehát pont ti 36 évesek. 81 éve nem látszik. Mindegy, az idő eltelt. Nem látszik. Úgyhogy olyan csodálatos dolog, hogy ilyenkor láthattam, hogy én akkor kezdtem veletek foglalkozni, mikor ti 10 évesek voltatok. Így van. 4. osztályosok voltatok, és én akkor napköziben voltam veletek. Úgyhogy egyetlen egy osztály sem nőtt azért úgy a szívemhez, mint ti, hiszen ezzel az osztállyal 5 évig együtt éltem jóban, rosszban. Néha volt jó is, rossz is, de azért azt mondhatjuk, hogy igazán inkább jó. És milyen nehéz körülmények közt tanultunk, emlékeztek rá? Bizony, akkor volt és ilyen igen, még ott a könyvtár előtt volt az a kis pecsú, ahol tartottuk, így van a napközis foglalkozás, és aztán mennyi sok minden szépet meg tudtunk csinálni. Meg, igaz? És aztán kirándulások, meg 5-től 8-ig, és végül is az egész osztályon klasszosztály.
és Jó így az arcom, Pistike. szóval nem véletlen az, hogy mi most itt vagyunk. Így kanyarodott a fény, vagy nem véletlen, nagyon kevés társaság az, aki így össze tudja hozni azt, hogy ennyi év után is találkoztok, és jól érzitek együtt magatokat, és én veletek. Úgyhogy nagyon köszönöm, és nagyon-nagyon örülök, hogy ilyen élményben van részem. Úgyhogy köszönöm nektek. Igen. És szerintem, hogy mindenkinek meg legyen a kívánság, ne névsor szerint, hanem hogy jövünk. Akkor menjen sorba. Csak úgy arra sarokra. Igen, jó gondolom. A Zsókain mondja a névsor fejből. Jó, én különben már az igazi ABC sorrendben? Úgy nehéz, úgy még de komolyan, hogy semmit nem változtatok, tényleg, mindenki ugyan, mint ahogy diákkorában. Megtetszett ismerni szinte elsőre bennünket, nem semmi. Így van. Pedig egy pár növendék az miért. Szerintem inkább odakedjük a főnöktől. Mivel ártatlan volt? Itt ez a rész azt szavazza, hogy aki beszél, az mindig álljon fel, mert tényleg ügyes Tapasztalat az élet. Mi az osztályba fel kellett állni? Fel? Hát akkor tessék, itt is fel kell állni Zsókolni. Jó, hát én felállok, gondolom, nem vagyok sokkal magasabb bícsa, úgyhogy... Tényleg? Hallgassuk akkor. Henrik László beszámolja. Legadott találkozók után mindenki olyan 20 év körül volt. Sokan a főiskolát végeztük, én is. Akkor végeztem egy biotechnika szakot. Aztán dolgoztam Újfehérton, utána dolgozok Nyírbogdányba. Azt elvégeztem még egy szakot, a számítástechnikát, végül is így 3 szakkal próbál meg a lehetetlent valamit oktatni. Nem túlságosan könnyű, nem hagyják az önkormányzatok. Nálunk is elég nagy gondok vannak. A politika. Így van. Igen, meg is házasodtam, van 2 gyermek, egy 5 éves és egy 1 éves fiú. El akartam hozni legalább nagyobbat, de sajnos csütörtökön beteg lett és igazából jött össze a dolog. Itt ott hagytam a fényképeket is. Nagyon rohantunk, tehát rettetően voltunk Attilával, hogy ez így meglegyen. Tehát higgyétek, hogy napok óta csak rohangálunk össze-vissza, meg telefonálgatunk rengeteget, hogy minden meglegyen. Kimaradt. Tehát ezért nem jött össze, meg sajnos az a betegség, mert kicsit másképp terveztük az utolsó 2 napot, csak sajnos a gyermeknek ez a betegség közből és nem úgy alakult az utolsó 2 nap, hogy gondoltuk Attilával. Hát röviden ennyit, hogyha valaki... Mennyit keres? Kérdést. Laci, és a németet is tanítod? Nem, tehát számítástechnika, biológia és technika. Tehát németet nem végeztem. Aha. Tanultam németet, de nem igazából főiskolai szinten. Na, te jobb hozzá. Igen. Ez Orsi megint. Vagy ez a tégy? Ez a fűnyíró. Tényleg. Én elvégeztem a szakközépiskolát, utána dolgoztam az Zilényi gimnáziumban Kölcseiben, most az egészségügyi főiskolán dolgozom, közben elvégeztem a gazdasági informatikus, és most jelenleg adminisztrátor vagyok, van 2 gyönyörű gyermekem, van egy kisfiam, aki 13 éves, és van egy 10 éves kislányom. Úgyhogy röviden, tömören ennyi. De ez nagyon rövid. Mit mondja hosszabbat? Saját vállalkozásom van. Lát mindenki? Lát. Igen. Látunk, de hallunk. Piros lendület. Mondjad, Marian. Tehát a gimnázium után és elvégeztem egy szakmunkásképzőt, és utána pedig mesterkozmetikus lettem, saját vállalkozást nyitottam. Most már 16 fővel dolgozunk, egy 2 szintes szépségszalonban, és ennek a bővítésén és fejlesztésén dolgozom még ma is. Van 2 kislányom, egy 14 éves és egy 11 és fél éves. Szerintem azért, hogy jöttem az előző évemen, akkor éppen vagy szültem, vagy valami hasonló lehetett. Elváltam 7 év után, és ennyi. Érettségiztem, utána ügyvitelszervezést, programozást tanultam, és
és elmentem a Szavisakhoz dolgozni, most dolgoztam, mint programozó. Aztán fagyizónk lett, azt csináltuk egy jó pár évig. Jó. Aztán fagyizónk lett, azt csináltuk egy jó pár évig. Örökösföldön volt. Úgy hívták, hogy mazsola fagyizó, és mindenki azt hitte, hogy a mazsoláról, pedig nem. Ez a mazsola és a tádéról. De azt, abban az időben már azt a mesét nem ismerték, ez csak az én korosztályom. De most már ismerik? Meg a sutári kutyájáról, nem? Az mazsi. 94-től a Vesztelnél dolgozom. Most Kisvárdán a T-Mobil üzletben vagyok irodavezető. A feleségem a Nyíregyházi irodában irodavezető, úgyhogy így dolgozunk. Bálint fiam 11 éves, novemberben lesz 12. Hanyadikán? 21. Tudom, évekig nem tudtam, de most már tudom. És kungfuzik a fiam. 6-szoros magyar bajnok és Európa kupán pedig ezüstérmes volt nálam, úgyhogy tényleg nagyon stál fiú. Gratulálunk nagyon, Rami. Nőtlen vagyok. Akkor szabad lehet Független. Hülties jó, hogy felmosolyodott. Kell előni a poén kívül valami. Hát olyan sok minden érdekes nem nagyon történt velem végül is. De hogy nem, hát azért tanultál, dolgoztál. Tanultam, igen. Hát dolgoztam és... Most jelenleg éppen ilyen szabadúszóként vagyok, csak ilyen órásoknak javítok órát. Ezt nem tanult szakmám, ezt csak úgy elsajátítottam. Megmutatták, és mert ebbe dolgoztam 4 évet, és az alatt úgy megtanulgattam ezeket. De ez alatt a munkanélkülivel vagyok jelenleg, és a támogatással, a központ támogatás. Elvégeztem ilyen számítástechnikai műszerész szakmát, valamint ilyen eladói, tehát ilyen boltvezetői vizsgát is ott. Szóval mindenféle tanfolyamot, amit lehet, most elvégzek ügyesen. De nagyon sokszor keresnek az iskolában ilyen embert, aki ilyen számítástechnika. A nyomdaiparral kerültem kapcsolatba. Nem halljuk. Igen, nem halljuk. Szóval a nyomdaiparral kerültem kapcsolatba a középiskola elvégzése után. Akkor jött be ez a számítógépes dolog, ilyen grafikák, meg ilyesmi, és azóta is abban dolgozom. Most vállalkozóként, szóval is egy főálláson. Kelet-Magyarországon dolgozom be, meg hát ami ott van, újságok, könyvek, prospektusok. Gratulálok, a meghívót is biztos te csináltad. Szép nagyon. Olyan aranyos volt, komolyan mondom. Otthon elhatároztam, hogy akár ki csinálta, gratulálni fogok neki, mert olyan klassz volt, úgyhogy tényleg nagyon. Igen. Szóval látszik, hogy érzéked van hozzá, szóval erre születni kell. El sem lehetett tévedni. Nem? Tényleg nem, mert rögtön mondja az azt, hogy így kell kirakni az irányba. Az a térkép is rajta, az a 22-es, az az év. Gratulálok, én nem is tudtam. Mennyi idősek a gyerekek? Hát a nagy 9, középső 6, a kicsi meg 3. Mint az én unokáim olyanok. Középső lány és 2 fiú. És a feleséged hol dolgozik? Hát korrektor a keleti ablóban. És akkor neked segít? Igen, neked mellett nekem segít. Igen. Családi vállalkozás. Biztos megérni. Hát jól ez Ez a fontos. Mit hívtál ezt? Én nőtlen vagyok. Attila. Én kereskedelmi vonalon mentem tovább. A kereskedelmi szakközépiskolát elvégeztem. Utána 10 évben dolgoztam, még meg nem szűnt, majdnem addig. Közben levelezőn elvégeztem a főiskolát Szolnokon. Most a TSA Champion Boardban dolgozom, 9 éve, mint raktáros. Itt a Sóstóhegyen? Igen, Korányút végén. És a nősülés nem lesz? Hát még előtte vagyok, vagy egyszer. Meg kell próbálni. Hát majd sikerül, vagy nem tudom én azt. Járni kell utána. Hát igen. Zoli? Én az általános iskola után, hát ez egy kicsit hosszabb sztori, elkerültem a Krudi gimnáziumba, de minden érdekel, csak a tanulás nem, úgyhogy 2 év után könnyes búcsút vettünk. Igen, úgyhogy a 107-esben végeztem, mint nyomdász. Aztán a katonaságnál úgy megjött az eszem, hogy kezdett érdekelni a tanulás, úgyhogy leérettségiztem levelezőn a Kossuthban,
aztán elvégeztem a tanárképző egy művelődésszervező szakot, utána az MG-n egy számítástechnikai szakmérnök szakot, most pedig mint vállalkozó dolgozom. Egy saját kis nyomdám, és azzal próbálok hadogulni. Ez akkor hárman is az osztályban, ugye? Mert Attila is, másik Attila is, és akkor Zoli. Tanárképzőnek csinálok könyveket. Nagyon jó. Ebből élek. Nagyon jó. Nőtlen vagyok. Tehát egy szabad lehet a lányoknak vállalkozni. Mert 107-esből mentem szakmát tanulni, meg ott maradtam érettségizni. Hát ugye ez az, de most kereskedelemben dolgozok, nem a szakmám. Itt egy Sóstóhegyen egy kis boltban, 3 fiam. A legnagyobb jövőre érettségizik. A második most 5-es, kicsi meg második. Végül is ennyi. Férjedről valami? Hát mi? Nem dolgozik. Ennyi. Itt lakunk Sóstóhegyen. Eladtátok a panelbe, és akkor itt az Arany János utcának, tehát kétszer, tehát elmentetek még az ősz közben az Arany János? Hát a anyuék voltak. Ja, értem. Meg én még tanultunk, utána mi az Arany Jánoson kaptunk. Aha. Azt adtuk el, és úgy jöttünk. János? Kalocsán élek továbbra is. 90 óta van egy, mondhatom, hogy jól menő autósboltom. Nem hallják, csinálom. a másik oldalon. Ordítsak? Igen. De ne az épület. Továbbra is kalocsai vagyok. 90 óta vezetek egy autósboltot, ami családi vállalkozás. Jól megy szerencsére. Hát sok minden történt. Nehéz így elmondani egy-két mondatba. Van idő. Legény vagyok újra, a vállásom most fejeződik be, sajnos 2 gyerekünk van. A fiú az 13, a lány az 9 éves. Ami még, mit mondjak még el? Sok minden történt, de úgy különösen nem. Tehát élem minden napjaimat. 2001-ben volt egy autóbalesetem, amit nem szoktak túlélni, egy olyanból fölépültem. Azóta változott az életem, tehát másképp látok dolgokat, másképp élek. Ennyi. Egy kicsit mondjál már róla. Mit látsz másképp? Hát, ha tanulunk belőle? Figyelek a apró dolgokra, meg jobban megbecsülöm azokat Az a dolgokat, amit addig nem. Igen, így van. Szerintem is. Én? Te jössz majd? Igen, te? Na hát én a 107-esben végeztem én is, van nagyjátószakon, de én nem percig nem dolgoztam ott tovább. Mikrofont adjátok? És elmentem a gumigyárba dolgozni, ahol anyámék, és aztán onnan kellett menni a Pesti gyárban kisegítő fiataloknak. Elmentem 3 hónapra, és 18 éve ott lakom, ott élek. Van egy 15 éves fiam, közgazdasági szakközépiskolában jár, van egy 9 éves kislányom, és nekem is volt egy Megmondtad, baleset? Nem baleset volt, de majdnem is maradtam. Mert lett volna a harmadikban, csak aha. Én is egy éves volt a fiam, akkor elkezdtem otthon, ugye, mert nem akartam én varni soha az életbe, eszembe nem jutott, és akkor elkezdtem otthon dolgozni, 11 évig voltam. Masszák? Igen, bedolgoztam, akkor 5 év utána 5 évig bőrdíszművesnek dolgoztam be, és most 3,5 éve dolgozom becsésen egy német cégnél. Szeretek, mert az én kezem munkája, és amit összerakok és látom, hogy azt én csinálom, és az állam ilyenek látom. Ügyes vagy, Marika. És akkor egyszerűen laptop, és már tovább is borította a labdát. Na, Gyuri. Én a gimnázium után Budapestre mentem, a
gyógypedagógiai főiskolát elvégeztem, a szakmában nem dolgoztam, csak a gyakorlat ideje alatt, aztán családi vállalkozásban dolgoztam, ilyen építőiparban. Lányok nem hallják, Gyuri. Mit nem hallottatok? Semmit. A nevem. Hát a nevem. Attila visszajátszott. Tényleg. Tehát a gimnázium után Budapesten elvégeztem a gyógypedagógiai főiskolát, de nem dolgoztam a szakmában, elhelyezkedtem ilyen a családi vállalkozásban, építőiparral foglalkoztunk, a M0-as körgyűrű, meg irodaházak, bankok, egyebeket építettünk Pesten, aztán hazakerültem, és itt a Mazdánál dolgoztam, de tavaly januártól egy használt autókereskedést vezetek, most a Debreceni úton. Tehát, hogyha autó kell, van. Az autó nagy akkor a tiéd? Nem. A Nagy Istváné, nem. Névrokon. Ez ennyi. És akkor most jön majd a névjegykártya vele. Igen, még nem tudunk semmit a családról. Ráadásul Családról persze. Jacina tanárnőnek a lányát vette Gyuri feleségül. Vettem el, aki ismerte. A történelmet és orosz tanított, de abban az időben éppen a könyvtárt vezette. Tehát az osztályunknak nem tanított. A Jacinámi, igen. Ez szigorú egy tanárnő volt, ha jól tudom. Hát én ebből az oldaláról nem ismerem anyósomat. Tehát a lányát vettem el, és 2 gyerekünk van, egy 5 és egy 2 éves, most megy iskolában. És mind a 2 fiú. Mind a 2 fiú, igen. Nagyon szépen, pontosan. Apjukra vagy anyukra hasonlítanak? Hát az eszüket tőlem, a középségüket anyuktól. És a szerénységüket? Ennyi, igen, éppen szokottam kérdezni, hogy és mi ennyire szerények? Hát, hogy mondjam, mit szerények? Boldogan élek. Nagyobbra megyünk, megkérdezzük. Hogy kell? Doktor úr? Igen. Mandulám eltávolítója. Majdnem, mert a főnök asszonyom morgál. Én 92-ben végeztem Debrecenben. Belgyógyásznak készültem, majdnem tüdőgyógyász lettem, és aztán végül is fülorgégészeten kötöttem ki. És miért? Végül is sürgősségi osztályon akartam elhelyezkedni, akkor éppen nem volt felvétel, tüdőgyógyászatra pályázatot kellett volna beadni, de erre lusta voltam, és akkor összefutottam a volt főnökömmel, aki emberileg és szakmailag is nagyon megtetszett, olyan régi vágású úriember volt, aki egy fiatalember példaképének tekinthet és követhet, és végül is így lettem filorgégész. Hát végül 92 óta úgy dolgozom kórházban, és lassan főorvossá öregszem. Van egy 2 éves kisfiam. És a felesége? Meg van egy kedves felesége, igen. Ne feledkezzünk aki szintén az egészségügy. És most én következem. Hát magamról nem sokat szeretnék mondani, csak annyit, hogy hát végül is igazság szerint úgy szokták mondani, hogy mindenki elrepül, de a tanár ott marad az iskolába, és aztán ő csak marad mindig. Hát én is maradtam egészen, hát még utánatok még egy osztályt elvittem, és egy következő osztály csak 2 évig, és átmentem a kereskedelmibe. A kereskedelmibe, a Sipkaiba tanítottam, éppen most számítottuk ki, hogy olyan 15 évet vagy 14 éve tanítottam, és az elmúlt tanévben és ebben a tanévben már nem tanítok, elmentem nyugdíjba. Az elmúlt tanév nagyon-nagyon szóval annyira hiányzott a tanítás, hogy szóval nagyon rosszul éreztem magammal, úgy éreztem, hogy attól, hogy én otthon mosogatok meg ilyesmit, többet érek, vagy szóval nehéz volt nagyon. Aztán egyre többet foglalkoztam azért az unokákkal is, az iskolában még bementem tavaly is helyettesíteni, meg ebbe az évben is még felkértek, hogyha helyettesíteni, de végül is igazán az annyira nem tetszett már, hogy menjek mások helyett tanítani, de vannak magántanítványaim, úgyhogy délutánonként tanítok, és azt hiszem, hogy ez sokkal jobb. Ezek a gyerekek azért járnak hozzám, mert ezek tanulni akarnak.
és legtöbbször nem is annyi, lehet, hogy a szülő is mondja neki, hogy jöjjön hozzám, vagy az hozza el, de igaziból tanulni akarnak, és akkor vállalom el csak a gyereket, ha megbeszélem vele, hogy tényleg az a célja, hogy tanulni akar, mert akkor elvállalom, mert akkor azért segítek neki. És így nekem egy szikra idegességem soha nincs. Én egyáltalán nem fáradok el, örömmel csinálom, és most is volt olyan 4 gyerekem, aki érettségizett, úgyhogy 4 gyerekkel leérettségiztem. De komolyan, nagyon örülök neki. Hát olyan túl sokat azért nem akarok vállalni, mert egyre többet azért az unokáknak is akarok segíteni, de így jól érzem magam. És már nem is vágyok vissza az iskolába. A családom pedig, a 2 fiam, hát már a kisebbik fiam 1 évvel fiatalabb, mint ti, mert 14-esek voltatok, mikor ő 3-os. A nagyobbik fiam pedig Csabával egyidős, és Tomi az idősebbik, Tamás, orvos lett, de végül is nem orvosként, tehát nem gyakorolja a hivatását, hanem elment egy amerikai céghez orvoslátogatónak. Először nagyon-nagyon szomorú voltam, mert rengeteg munka volt benne, nagyon sokat tanult, és úgy éreztem, hogy szóval magunkat becsapjuk vele, de amikor láttam, hogy anyagilag a családját el tudja tartani, és mindent tud biztosítani a családjának, és idegileg nem kimerült, akkor úgy éreztem, hogy nincs jogom beleszólni ebbe, hogy ő mit csinál. Úgyhogy megnyugodtam bele. A fiatalabbik fiam, Attila, ő agráregyetemet végzett, de a 3. évtől szakosodott, mégpedig ilyen menedzser lett, szóval végül is neki is egy könyvelőirodája van. Először ő is úgy kezdte, hogy alkalmazott volt egy könyvelőirodán, és most már neki saját könyvelőirodája van, mint nektek vállalkozás, úgyhogy neki is vannak alkalmazottjai, és szerintem jobban keres, mint az idősebbik fiam, úgyhogy jól megtalálta magát. 5 unokám van, mégpedig a legidősebb unokám 11 éves, és a legkisebb pedig 3. Ezek közül, ahogy nekem 2 fiam volt, hát most van 4 lányunokám, és egyetlen egy fiú. Jósti bácsinak az a kedvence. Mikor megszületett az első unokánk, akkor azt mondta, hogy csak lány. Pedig mindig annyira akart egy kislányt, de most imádja őket. Épp beszélgettük, hogy sokkal többet törődik az unokáival, mint a gyerekeivel. Szóval megváltozott ez, amit mondott János, az az érték. Én is úgy érzem, hogy egyáltalán másabb az érték, amikor az ember már most érezzük, hogy nincs szükség arra a rettenetes nagy hajtásra. Hányszor jön a fiam este 10 órakor haza, tehát hogy olyan készség dolgozik. Mondom neki, kisfiam, mi értelme van? De nem teheti meg. Hát mondom, akkor vegyél fel még alkalmazottat, de ennek semmi értelme. Nem találkozol a gyerekeiddel, a családoddal, nem éled az életedet. A mai fiatalok talán egy kicsit túl sokat várnak, nem? Úgy érzem, hogy valami érték, ami az a szépség, amit a család ad, a gyerek, az, amit most tudjuk igazán, mikor már nagyszülők vagyunk, mert épp Pistinek az anyukájával találkoztam a Tesco-ba, és beszélgettünk vagy egy órát, és mind a ketten nem győztük. Ő is mondta, hogy nem akarta elhinni, hogy milyen csodálatos dolog az unoka. És mikor az ember beleesik, hogy tényleg, hogy az az érték, a család, a szeretet sokkal többet jelent, mint a pénz. De amit fölépített a Zsóka néni fia, azt, ha az alkalmazott elrontja, azt nem engedheti meg. Ő 10-ig fog dolgozni, hogy az ő vállalkozáson menjen, és szerintem ezzel mindenki. De mi értelme akkor ennek az egész életnek? Hát lehet, hogy rá kell húzni egy pár évet Zsóka néni, de... Hát nála van, de reggel elmegy, és este 10-kor megy haza. A gyerekét vagy látja lefeküdni, vagy nem látja. Így lehet, hogy megteremti reggel ezt a biztonságot. De utána nem lehet kilépni ebből a kerékből. Zsóka néni talán magának egy olyan alkalmazott, olyan embert, aki el tudja látni, az lehet, hogy csak 10 év alatt van meg, akkor nyernie van. Az igaz, hogy mikor megkérdeztem a fiát, hogy mikor, mert most Marcika elsős és triatlonozik, és nagyon jól megy neki, és megkérdeztem tőle, hogy te mi leszel, azt mondja, hogy ő majd világbajnok, hát mondom, de az nem foglalkozás, egy polgári foglalkozást kell választani. Azt mondja, hogy olyan könyvelőirodám lesz, mint apának. Tehát végül is tekintélye van, vagy tetszik neki, hogy igen. Hát nem Hát igen, mert mondjuk a gyerek így van, hogy látja a gyerek, hogy végül is megteremti nekik azt a biztonságot, alapot, hogy éljenek, tanuljanak.
Nem tudom. Lehet, hogy a mai gyerekeket talán nagyon is jobban is elkényeztetik, nem tudom. De ez így szépen. Először szeretném megköszönni, hogy itt lehetek. Robi megtanulta az iskolában, hogy föl kell állni. És öröm végignézni olyan arcokon, akiket évek óta nem látott az ember, és hála jó Istennek. Mitől csak? Hát van nekem is életem, háttal nem kezdünk mondatot, ugye ezt is megtanultuk az általános iskolában. Kétszer nősültem, gyermekem nincsen, középen dolgozok raktárosként már 3 éve, hát megint ugye színházban dolgoztam, most nem akarom felsorolni az életeleményt, de én úgy érzem, hogy ebből pozitívan jöttem ki ebből az életből, attól függően, hogy nem mind a 8 évet együtt töltöttük el, mert voltak is az 50 is, de hát kifoglalkozik ezek után ezzel, ugye. Gyerekeim nincsenek, sajnos még nincsenek, de rajta vagyok a dolgon. Próbálom úgy alkalmazni, hogy lehetne. Örülök neki Zsókonint is, az osztálytársakat, Szikszait, Álmonyáncsit. Most hagynám megyek ki mindenkit, mert tényleg van olyan, akit 22 év óta így, ahogy mondom, nem láttam. Nem mondok neveket, de így van, és elég szépen összettünk, és ennek én nagyon örülök. Köszönöm szépen. De közben kérdezzetek is, mert mindig lehet. Olyan gyorsan úgy. Igen, tehát nem kellene gyorsan. Mi Jancsitól is akartam kérdezni, azt nem mentünk. Most mindig találkozunk sajnos mindenhol, nem voltam vele. Örülök, hogy Jancsi fő a végészlet. Gyerekek. Nagyon ügyes orvos, és nagyon lelkiismeretlen. Igen, nagyon lelkiismeretlen, rettentően, tehát én csak oda viszem, hogy mindig, hogy kérje, hogy mondom, hogy Szikszai doktor, az igaz, nem ő van a gyermek részen, de akkor is mindig, mert rettentően a gyerek is ismerjen. Menjünk Jancsi bácsi, elmondom, megyünk. És akkor már sír a gyerek. Volt, először még olyan volt, hogy mondja Jancsi, na menjünk akkor, mondom, megyek. Akkor mi van? Lacika, hol vagy? Sehol nem vagy, gyerek! Kiszökött 100 ember a folyosón, te jó Isten, égek kegyetlenül, mert már mindegy, hogy... De nagyon örülök neki, hogy Sziki megmondja, hogy hát már ezt szerettem volna. Már látja, hogy... Iskoláskorában is lelkiismeret. Más is beszéljen, Laci. Hát csomó, mondtuk, hogy lehet kérdezni, nem, hogy egymástól kérdezzetek, de tényleg, hát de azért vagyunk itt. Politikusnak készülsz? Hát nem, de úgy beszéltünk, hogy egymástól kérdezzük, akkor kérdezzük. Nem magadtól kérdezzem, Hát te kérdezzél, Tibi. Bátran, Tibi, nem fog vissza magad. Parancsolj, István. Tehát a 15-ös után a Krúdiban érettségiztem el, és annak a vége felé derült ki, hogy jogra szeretnék menni. 2-szer nem vettek föl, 3-szor sikerült, akkor már a feleségemmel együtt voltunk, és 93-ban végeztem jogon, és az ügyészségen kezdtem el dolgozni. 95-ben leszakvizsgáztam, feleségem mindig 1 évvel előttem járt, ő is leszakvizsgázott, és azelőtt álltunk, hogy kinevezzenek ügyésznek bennünket, de akkor pont Nyíregyházán nem volt szabad státusz. Szétnéztük az országban, hogy hol van egy ügyészségen 2 szabad státusz, és az egyedül Kecskemét volt. És akkor egy 2 hét alatt eldöntöttük, hogy akkor leköltözünk Kecskemétre, hogy előtte nem jártunk ott, csak átutazóban. És azóta, 95 óta ott vagyunk Kecskeméten, ügyészségen, közt a főügyészségen. 91-ben házasodtunk össze, hosszú jegyesség után, és van 3 gyönyörű gyerekünk, egy 6 éves fiú, 5 éves lány és egy 1,5 éves kisfiú. Úgy, ahogy így hallgattam, úgy tűnt, hogy nekünk van a legkisebb gyerekünk, igaz? És szerintem ott is maradunk most már Kecskeméten. Kicsit furcsa volt elköltözni Nyíregyházáról, de nagyon megszerettük ott. És nagyon boldogok vagyunk, jól élünk, tényleg nagyon úgy összejött minden nekünk, hogy elköltöztünk Kecskemétre, ez olyan hirtelen váltás volt, de úgy minden jól sikerült. 2 éve költöztünk egy új házba. Egyre ritkábban járunk Kecskemétről Nyíregyházára, elköltözünk akkor még olyan havonta, 2 havonta, most már olyan fél évente egyszer. És én még annyit, hogy elvégeztem utána, az egyetem után egy gazdasági büntető szakjogászit az ELTE-n, és
Hát úgy hálás vagyok azért, hogy úgy nagyon jól sikerültek a dolgaink, és az, hogy a feleségemmel gyakorlatilag már van 20 éve ismerik egymást. Ja, és már általános iskolás korunkban is leveleztünk egymással, és ez egy jó sztori, hogy apám még eltiltottak a levelezéstől bennünket, és úgy oldottuk meg, hogy a feleségem Barinak címezte a leveleket, amiket nekem írt, és az iskolában megadtam Barit, hogy írtam át Kriszta, és amikor írt, akkor ő adta ide a leveleket, tehát már akkor ismertük egymást. Ugyanannyi. Meglepetés. Úgyhogy Bari is közrejátszott egy sikeres házasság. És most Lajos elmeséli, hogy egy sikeres házasság közvetítő irodát vezet. És az újságíró gimnáziumban együtt jártunk 4 évet. Együtt jártatok? Volt ilyen. Volt ilyen. Most ott találkozunk gimnáziumban. Egy évig nem mentek fel, akkor a rádiónál dolgoztam, ilyen riportárként, külső munkásként. De ebbe így kiismerült az ilyen irányú tevékenység. Most Katalin bíró helyére. Ki a Katalin bírónak? Hát volna. Nem kavagyok. Nem kerek. Nem. Nem akartuk elsietni, hogy van egy kérdés még Pistihez. Hát ha nincs, akkor Lali. Engem mindenki Barinak szólított. És az volt a nagy helyzet, hogy nekem Csúra vagy Jóskám, én most már úgy hívom, hogy Jóskám nagyon tetszett már 6 éves koromban. De igazán katonának kellett lennem, és akkor leszereltem majdnem 19 éves koromban, akkor mertem neki megmondani, hogy végül is tetszik nekem. És hát onnantól kezdtünk el úgy igazán együtt járni. És 91-ben nősültem én is meg, és azóta vagyunk házasok, van 3 gyerekünk. 12, 10 és 4 évesek van gyerekeink. És hát mégis nagyon boldog vagyok így a kis családunkkal. Én nem nagyon szerettem tanulni, nem tetszik emlékezni sokkal. De amikor muszáj, akkor muszáj. Igen. Én az MG szakközében mentem 8. után, aztán 16 éves koromban úgy rájöttem, hogy nincs csak muszáj tanulni, akkor szóval egy kicsit késő volt, akkor a tanárképző főiskolára vettek fel biológia, kémia szakra, és aztán elvégeztem kiegészítő szakon a kémia szakot az egyetemen, most a biológiát végzem az egyetemen kiegészítő szakon. És hát most pillanatnyilag a Szent Imre Gimnáziumban dolgozom, biológia, kémiát tanítok, de úgy meg vagyok elégedve a munkámmal is. A régi iskolában tanultam valahol. Így van. Hát én meg csak annyival egészítem ki. 7 éves koromban voltam. Ezt nem mesélem el még egyszer. Ez ugye, én a Pistivel, meg Lacival, meg Erzsóval a Krudiba végeztünk. Utána a tanárképző főiskolán óvónő, vagy óvodapedagógus szakot végeztem, de aztán végül nem abban dolgozom, hanem itt a gyermekvédelmi szakszolgálatnál, régi nevény Givinél dolgozom, mint nevelő szülőtanácsadó, tehát akik kint vannak állami gondozásban gyerekek, azokat látogatom kint családoknál a megye, hát elég nagy részén. És emellett tanulok, hogy azért mindenki tanuljon már a családban, úgyhogy szakirányú végzettséget, szociális munkás szakot, úgyhogy most 3 éves vagyok. Ott Erikánál időnként besegít nekem. De nektek nem kötelező még a nyelvvizsga, vagy kötelező már? Igen. Neked is? Igen. Nem akkor olyan azt is kell öreg. tanulni keményen. Nem, hát én megoldottam úgy, hogy tavaly cigánynyelvből csináltam. Mert hogy nekünk az szintén szakirányú, igen. Igen. De az is kemény volt. Nem? Igen. Dikmány. Igen, mert hogy azért nekünk azért a klienseknek a nagy része onnan kerül. Nem mindegyik, nekem most van olyan fele-fele arányban, de azért úgyhogy ennyi. És roppant büszke vagyok a 3 gyerkőcünkben. Hogy jól meg vagyunk. A legidősebb kisfiú, a középső kislány és igen. A legkisebb kisfiú. Igen, így. Ilyen jó kis. Ugyanúgy, mint Pistiék. Így van. Meg Attiláiknál is. Igen. Attiláik? Nálatok is ugyanígy van? Hát ilyen rendes sorrízben. Igen.
És az első randi úgy véletlenül jött össze, vagy kerestétek egymást? Nem, ez teljesen véletlen volt. Strandon. De a strandon. A strandon találkoztunk. Tehát voltak ott ilyen gimis osztálytársak, meg általános iskolai osztálytársak, de most már így bennem keveredik, hogy ki. És akkor megbeszéltük, hogy délután találkozunk, és akkor elmenjünk fagyizni, vagy nem tudom, hogy hova, de hogy úgy mindenki. És senki nem jött el, csak Lajos. És akkor megint, és akkor innentől kezdve már mindenki diszkrét volt. Ja, tudatlan. És lebeszélt ott. Micsoda szervezésbe került az. Nem tudom, hát ez jó volt. Igen. Úgyhogy ennyi. Ott laktok ugye élik az Oszlótra? Nem, már elköltöztünk a Vasvári Pál utcára. Tényleg? Aha. Ott nem messze az Évisztől. Épült egy társasház és akkor És Lajos megy reggelenként a piacra vásárolni. Igen, ez... Mert ő fölbirkálni. Igen, ez így van. Ő mosogat, ő porszívózik. Azért annyira nem. Annyira nem. Ezt hosszú csiribert mondanak. De az tény és való, hogy én reggel nehezen kelek. Az igaz. Viszont nagyon sokáig bírok fent lenni este. Egyszer találkoztam Lajossal, jöttem a piacra. Szintén piacon voltál? Nem most voltam. Ezt a következtetés. Lajos kipanaszkodta magát. Panaszkodtál. De hogy is, rossz szót nem mondom. Merjen mondani. Azért nem lehet mondani. Laci, mesélj. Hát én felállok, hogyha... Hát 1998-tól 2001-ig kiszenvedtem magamból egy érettségit, ugye, a fémipari szakközépiskolában, már Lajossal akkor ezt meserészünk, ő olyan tanárként, sajnáltam mindig, hogy ugye nem ő volt a kémia tanárom, mert egész egyszerű lett volna a dolgom. Reméljük a paraszevoncra, szóval... Vagy ki tudja. És... Hogy feleltette volna, meg képzeljétek meg. Azt mondtam volna neki, hogy Bari, ne csináld! Így elég nehézkesen ment a kémia, ugye? És na hát ugye átvergődtem sikeresen magam, megvált az érettség 2001-ben. Na hát előzőleg volt egy esemény még az érdemben 2000-ben. Megnősültem, egész pontosan szeptember 2-án, és 2002 december végén megszűnt a hírlapos pavilonunk, a kórház előtt, ezt biztos sokan tudják. Nem, hát szóval annyian hiányoltak ugye a szüleimet, és ugye ezren megállították, hol van, merre van, nem. És szóval ez egy elég nagy törés volt az életemben, mert én úgy érzem, minden apai anyait beleadtam. Dolgokba szívvel, lélekkel csináltam, na azóta rájöttem, hogy nem szabad így élni. És azóta változtattam dolgokon, akkor felkerültem 2002. szeptemberében Pestre, beugrottunk egy építkezésbe, új lakás, birtokba vettünk. Utána 3 hónapra rá sikerült a nejemnek is utánam jönni. És elég nagy bánatomra, mert vége lett a jó világnak, ugye. És hát azóta fent élünk Pesten. Én egy építőipari cégnél dolgozok, mint művezető. Hogy kerültem oda, a mai napig sem értem, és nem tudom egyáltalán. Semmilyen szakirányú végzettségem nincsen ezzel kapcsolatban. Minden máshoz értek, Isten bizony egy kicsit, tehát hogy nem tudnak semmilyen területen haladni. Ez az egy dolog volt, ami teljesen kínai volt számomra. És... Mosztogat le egy födém. Minek tanultam? Hát ez az, hogy minek végül. Nem ott vagy, ahol födémre szakadt? Nem, az egy Józsefváros építkezés. Onnan már eljött. De tudja, de tudok róla, úgyhogy tehát az a cég náluk pénzi a zsaluzást meg a vasalást. Azóta figyelünk rájuk jobban. És hát azóta úgy... Jaj, hát nem, hát az első évben, mikor ugye felkerültem, ennél a cégnél december 2-ától vagyok,
ugye nagy volt a szám, ami a színen számon, ugye rögtön beszóltam a főnöknek kétszer, utána mondták, hogy na hát akkor holnap gyere be a papírjaidél, meg a munkakönyv már nem volt, ugye a papírjaidél. Beszámoltatok, egy évben volt 5 munkahelyem, ugye gyorsan megszabadultam egyik a másiktól, nem maradtam meg sokáig egy helyen. Hát most úgy néz ki, hogy itt. Most hogyan tovább? Innen honnan tovább? Hát most itt azért, mostan azért már visszafogtam magam egy kicsit, mert láttam, hogy azért másfél-két havonta azért nem vándorolhatok tovább, mert végül is az... De látszol, a pavilon az miért megy csődbe? Nem de nem a bontott szexmagazinok miatt. Nem, Robikám, hát én most nem akarok kitérni politikai dolgokból. Csabai nénak semmit nem voltak. Csabai nénak nagyban benne voltak keze, úgyhogy egy-két parázsvitánk volt vele szemben, de... Szóval, hogy mondjam, úgy keserűség maradt meg bennem. Miért köze volt ahhoz, hogy Egyértelmű, Robi. Vagy valamiről levették a támogatást? Nem vették le, az önkormányzat adta bérbe a területet, és azt mondta, hogy 1 hónapon belül kész. Ja, így van, viszont látás. El lehet húzolkodni magyar. Nem az újságon nem volt haszon. Nem az újságon nem volt haszon. Ezt nem nem az ottani kimért ugye költő meg szívapálinkával. A szimfónia. Nem az Ájner nélküli csempészigikkel volt a probléma, tehát nem ért. Jó, csak félre, és azt halvány gőzöm nem volt arról, hogy Csabainé hogy tud beleszólni egy újságos. Nagyon egyszerűen, nagyon könnyen, úgyhogy kész. Most már így, hogy a földről beszéltek. Kész kezet most úgy, hogy tehát... Hát nem vetted be 20%-ról? Így van, tehát azért részesedést nem csináltunk, szóval... Tehát akkor korrekt ember a Csabainé. Igen, persze. Nem korrupt. Olyan, mint mindenki. Könyvbe, hogy lakást akar venni ott fent a Sebből eladtad. Hát, eladta az egész házat. És mit mondtál neki? Jusszikám nincsen? Vagy mit mondtál neki? Jusszikám, én vagy nem adok neked egy lakást, Jusszikám. Milyen? A boldognak volt egy kurva nagy elnézést. Volt egy nagy, nem boldognak, hanem a Sarsóskának a feleségének nem voltunk visszadobom, mert ott mondom, Dalán van egy kis parasztház, és onnan járunk át Dobra a ponton híd mellé becázni, és akkor nem volt ugye Sarsóska a felesége, hagyj ne mondjam, hogy színjózan állapotban mind a kettő, és szegény Sasné felállt, mikor a ponton hídnak a drótkötele, azt hiszem 2 vagy 3 éve meg is írta az újság, igen. És így nyilatkozott a Nyíregyházi Józsa András kórházról, hogy nagyon, tudják, hogy ők voltak hibások, és nagyon szépen megköszönjük a Nyíregyházi Józsa András kórháznak, dolgozóinak, sebészeinek, nem tudom, hogy GG szólt-e benne, a kezéről volt szó, tehát és nem elócsároló módon, mint ahogy volt már lent egy-két művész úr, aki rosszul volt, és igencsak csúnya slóger dolgokat írhatott meg az újságban. Na most annyi volt az egészben a röhely, hogy Sarsóska nekem még mikor kiszállt a csónakba, adott nekem egy... Na most nem úgy akartam mondani, hogy kazettát, hanem audiónak mondják. Kaptam tőle egy audio kazettát. Úgy, hogy a feleségét meg mit találtuk. Mert a dolgot élben, nem tudom, pont felállt, szerencsétlen, ugye jól mondom, hogy kezével volt annak valami cirkusz, és hogy van a sportátjáró, ők nem ott akartak átmenni, hanem mert ponton híd van lerakva, és 1 pillér alatt, és akkor Sasné, mondom, jól érezte magát, és már ment de így volt, és hidd el nekem, hogy Sas Józsival tőlem kb. Annyira volt az eset, mint hogy itt fő a bogdás. Tehát én ott sülőztem a Borsodi oldal, semmit nem fogtam, mert utána már nem volt milyen. Nem, ez Tiszadobon, és ott van a ponton, és ott van egy ártyában. Tehát azt feltűnt, hogy mocskos volt a motorcsónak, és még ráadásul, hogy odaért, akkor még utána fel is akart állni valaki. Ismeritek egymást egyébként? És akkor mondta, hogy már hívjanak mentőt, meg már... Jó, oké, de úgy értelődtök így egymással. Kérdezzetek. Mi mondtam, hogy én segítek. 93-ban. És egy kicsit hangosabban légy. 93-ban végeztem a főiskolán, mint óvónő, és utána óvónőként helyezkedtem el. Jobban, de még utána sokáig ügyesen voltam. Utána dolgoztam óvodákba, végül most itt Nyíregyházán állapodtam meg egy óvodában, a Csörte utcai óvodában, itt dolgozom már 7-8 éve.
van 2 kislányom, egy 14 éves, egy 10 éves, meg van egy férjem. Hatvári Barnúr. Ez a reklám helye. Ennyi. Kérdezzetek. Mikor kerültél el a Strassze korányiról? Várjál, hogy mikor férjhez mentem? 89-ben mentem férjhez. Jó, mert akkor én vitézkedtem, azért nem igazán láthatóak, mert akkor voltam katona. Hát még járok oda, mert anyukám még ott laknak. Mindegy, azóta se látok. Bár én se sűrűn járok oda, mert én is ott lakom. Igen, benne igen. volt az újságban. Minek? Igen? Hát igen. Nem, anyukám nyugdíjas. És most is ahol nekünk? És hol? Egy házán? Így mondom. Az előtt. Mennyire unalmas. Hát most mit csinálj? Dolgoztam, ültem. Nem tanultam. Mi volt? Oda elpeti. A tanárképző főiskolára jártam, matematika orosz szakon végeztem 90-ben, de akkor derült ki, hogy sajnos az orosz nyelv az már nem kötelező, úgyhogy elvégeztem a német szakot. Akkor általános iskolában tanítottam, először Borbányán, 2 évig utána Súrstúhegyen, és 10 éve a Sipkaiban tanítok a kereskedelemben, úgyhogy Zsóka nénivel kolléganők vagyunk. Igen. Mondta Zsóka néni, hogy tegezzem, de én ezt nem tudtam. Úgyhogy jelenleg pedig kiegészítő szakot végzem az egyetemen, német szakot, 1 éven megvan, még 1 év után kell végeznem. 2 éves? 2 éves, igen. És a férjem Vég István, ő főzi a vacsorát, ő is tanárként kezdte, történelem népművelés szakon végzett, de ott hagyta, most a munkahogyi felügyelőségen dolgozik. Munkahogyi felügyelőként? Úgyhogy Laci. Miért nem ezzel kezdtem? Hol lesz össze a verkony? Úgyhogy járnak az egész megyében, és hát gyerekünk még nincsen, de... Kiesünk a szórásból. De van kapcsolata. Egyébként tudod, hogyha az ember tudja ezt a történelmet, akkor biztos nem hagytad volna abba az orosz nyelvtanulást, mert azóta, akik 90-ben, meg 91-92-ben ugye perfektőben igencsak megszedhették magukat anyagilag. Figyelj, itt Nyíregyházán nem nagyon van lehetőség. Tudom, hogy Pesten keresik az orosz-angolosokat, tehát tudom, hogy sokkal a több. piruki cigarettát 250 dobozát, amit itt 120 jelent. Hát én ebben tájékozatlan vagyok. Nem úgy van az a figyelj csak. Nem tudom, van rendőr köztünk? Nincs. Van rendőr? Nincs. Ügyész van! Addig én kamerázom. Ilyen sötétben látszódunk egyáltalán? Zöldbe, de igen. Jó. Mindenki zöld. Kis rémitős képek. Ne adjuk fogni. Más lakó buli? Mindenkinek világít. A szemük nagyon mindenkinek világít a szemük. Vámpír, na a vámpíros is. Csak ezt közelről kell menni, nincs a távolsága. Ez a 2 ember egyforma. A zöld ugó emberek. Bűvös kockázat. Azt csinálja. Nekem azért telik el sok idő, eddig tökéletesen legyen nekem. Minden. Hát én a legnagyobb tisztelettel, és ez tényleg van. Na majd elmondom neki. Szenzáció. Amikor indulok el, akkor a barátba fel. Biztos fog rám emlékezni. Ó, hát hogy jön? Volt ez egy Nyomom, és akkor tudom. Igen, de a városban járok, akkor ott laktatok egymástól. Igen. Biztos ismerték a szüleitek is egymást. Hát ők nem tudom, a lányék is ott ismertek, ők is lejártak a 15 Hát hogyne, hát... Mit hisztek? Hát innen egy kis metoxát az meg, és ezt ne várjuk egy 2 percet. Telefon, konyakba van. Nem raktárból, elretörött a romától, 2 Ennyi volt az egész. És a román még úgy, hogy jöhettek. Nem azt, hogy még egy reklamál, hát így cigaretta, ott van most román, Mihalk lesz, és román bámrán is.
a magyar felírja a rendszámot, hogy kiállnak, kimegy be vásárolni, mert vámmentes, tehát egy doboz marból olyan 270 kerül. Mit csinálnak az a kosok? Szépen át Romániába, visszasétálnak, bemennek a boltba. Megkapták azt a 40-55-es politikát, és akkor azzal egy a legújabb cuccok vannak a Western Filmartok, ez minden.